Török Zsolt a vendégem. Jó estét kívánok! Kezét csokom, jó estét kívánok! Tudom, hogy nem konkrétan fejlesztéspolitikával vagy uniós pénzek elosztásával foglalkozott szakpolitikusként elmúlt években, de az, hogy most egyszer csak egy keretre nagy az igény, túl sokan jelentkeznek, és akkor 11-ről hopp, egyszer csak felemeljük 16,5 milliárdra, ez szokványos? Lehet, hogy szokványos, csak nekem volt első olvasása furcsa. Keretemelést szoktak volt végrehajtani a korábbi időszakban is, hiszen valóban az igényeknek megfelelően. Ilyen mértékűre azonban én sem emlékszem, hogy kb. 40%-os emelkedést elérne egy adott keret. Ez például ritkító. És itt igazából az, ami a felvezető szövegben is elhangzott, az, ami durva, hogy nem csak, hogy megemelték a keretet, hanem hogy kik nyertek. Ahhoz már hozzászokott a magyar társadalom az elmúlt 2-2,5 évben, hogy közgépesítenek mindent, hogy Fidesz közeli vállalkozásokhoz jutnak ezek a pénzek, de hogy maga fideszes országgyűlési képviselő is ilyen mértékű közpénzhez jut 100 milliós nagyságrendbe, ez azt gondolom, hogy joggal háborít fel minden jó érzés. 107,9 millió forint, hát ebből lesz egy panzió építése tövében, valahol valaminek a tövében, a Természetben című pályázatra. Tehát ezek azért nagy pénzek. Tehát ugye az átlátszó.hu írta ezeket az adatokat, tehát hogyha ők jó adatokat közöltek, akkor jó adatokat mondunk mi is. Például ugye a fogadhajtó üzletlánc tulajdonost is említik, ahol kemping, vagy akinek a pályázatában kemping lesz, az meg 317, tehát ez millió forint, ezek nagyon nagy pénzek. Hát azt gondolom, hogy az utóbbi döntést azt meg lehet érteni, bár nem lehet elfogadni. Azért van, hogy meg lehet érteni, hiszen azért ne felejtsük el, hogy a Lázár fivérek 2010-es országgyűlési választási kampányban azért beszálltak nagyon keményen. Óriás plakátokra is emlékszem én, amikor... Ítéletidő? Azt hiszem, ítéletidő 2010 április 11, vagy nem tudom, mi volt az ominózus dátum. Meg kellett hálálni nekik, nem csak egy forma módon, hanem másféle módon is. Itt van például a másik hála típusa. A döntések lehet, hogy törvényesek, de hogy nem etikusak, az biztos. És hogy hagy hozzak egy régebbi példát, sajnos már abban a korban vagyok, hogy emlékszek sok mindenre, ami korábban történt. 2004-ben a Fidesz frakció szóvivője, Halász János, követelte egy kormánypárti képviselőnek a lemondását, mert szőlőtelepítéshez állami támogatást vett igénybe, körülbelül hasonló nagyságrendben. Ha akkor a fideszes frakció szóvivő követelte a politikus lemondását, akkor azt gondolom, hogy ma a Fidesz frakció vagy a Fidesz párt szóvivőjének ugyanígy követelni kell a kormánypárti politikusok lemondását. Itt például Tifán Zsolt, a Baranya megyei közgyűlés elnöke, országgyűlési képviselő, fideszes képviselőnek a lemondását is ugyanígy követelhetné. Ha nem kettős mércével mérnének a fideszesek, akkor szerintem már meg is szólalt volna. Vagy Selmeci Gabriella, vagy Gíró Szász András, vagy valaki, aki ez ügyben illetékesnek tartja magát. Ezt így, tehát lehet, tehát ez semmiféle összeférhetetlenség nincs, hogy uniós pénzek, vagy állami pénzek, vagy kormány által kiírt pályázaton egy effektíve kormánypárthoz tartozó országgyűlési képviselő is indulhat, vagy pályázhat? Azt gondolom, hogy nem kizáró ok, hogyha személy szerint indul, akkor sem, de hogyha a cége indul, akkor meg biztos, hogy nem lehet kizáró ok, hogy egy ilyen pályázaton elinduljon, pláne, hogyha uniós forrásban megy. Még egyszer mondom, nem a törvényességét vonjuk kétségbe, hanem egyszerűen csak az etikusságát, és azért utaltam a Fidesz múltbéli magatartására, mert ugyanezt lehetne elvárni tőlük most is. És ha annak idején nem csak az egyik szőlőügyet emlegették fel a fideszesek, ugye rögtön ott volt Orbán Viktor és családjának Tokajhelyai, a Sárazsadány, Szárhegydűlő környékén meglévő hatalmas szőlőbirtokai és az ahhoz kapott támogatások, amire a nem taggyűlés taggyűlésen Orbán Viktor állítólag azt mondta, hogy nem így nyerjük a legtöbbet. Hát nem is ők nyerték a legtöbbet, de elég szép summát nyertek a szőlőtelepítéshez. Annyira kellemetlen volt ez Orbán Viktornak és családjának, hogy később meg is váltak ettől a szőlőbirtoktól, mert nem csak a kőbánya az aranybánya az Orbán családnál, hanem úgy látszik, hogy a szőlő is aranybányának minősült abban az időszakban. Meg is váltak, ők is érezték, hogy ez kellemetlen, és ezen a területen szerintem már nem lepődik meg senki semmin, inkább az, hogy az a káosz, amit teremtettek, az az abszurdisztán, amit létrehoztak Magyarországból, az, ami durva. Energiacsökkentésről volt itt szó nem olyan régen az elmúlt percekben, vagy különböző más ügyekről. Az látszik, hogy az Orbán kormány káoszt teremtett, rombol, viszont ennek következtében a nép haragot megpróbálják mások irányába elterelni. Egy mondat erejéig hadd térjek el a kérdéseitől. Tegnap is, tegnap előtt is, ma is azt tapasztaltuk, hogy a Fidesz a miéből jött Kocsis Máté kommunikációs igazgató irányításával vad támadásokat intéz MSZP-s politikusok ellen. Milyen vad? Vad. Durva, agresszív támadásokat. Na, mit csinált Kocsis Ma pedig már a jobboldali médiumok is azzal foglalkoznak, hogy megpróbálnak minden baloldali politikus, minden MSZP-st besározni.
Korábban ugye a Civil Összefogás Fórum csinált különböző plakátkampányokat, amely közpénzből is finanszírozhattak, és megpróbáltak baloldali politikusokat lejáratni, most pedig a jobboldali médiabirodalom próbál meg csahos kutyaként rátámadni szocialista politikusokra. De most mi történt? Valamiről lemaradtam? Most ki támadott be ki? Nem tudom, szabad-e konkurens csatornának, az interneten csak úgy hívják, hogy a Rémhír TV, hat híréből kettő a kormányzati siker, kettő hír a kormányzati sikerpropagandával próbált foglalkozni, négy pedig MSZP-s politikusokat támadott keményen. Hát de biztos adtak rá okot, nem? Azt gondolom, hogy nem. Tehát például én ma úgy jártam, hogy felhívott Császár Attila, kérdezett tőlem egy-két dolgot, majd utána, mikor a végén rákérdeztem, hogy ezt most felvette ezt a beszélgetést, akkor mondta, hogy igen, felvette, és utána bejátszották ezt a beszélgetést. Na, a YouTube-be. Hát egy közszereplő, ne lepődjön meg. Természetesen, hát ilyen módszerekkel dolgoznak, de azért elég van, és nem felejtették tessék aztán. Tessék elmenni Szentendrei útra, Hír TV-be, és ott tessék panaszkodni. Természetesen, mert ott is panaszkodunk. Majd ha oda megy, akkor meg panaszkodik az ATV-re. Milyen módszerekkel dolgoznak, inkább ezt akartam csak jelezni. Inkább beszéljünk a rezsicsökkentés, az előbb említette is az energiaárat, és ma az MSZP két képviselő tartott is erről sajtótájékoztatót, hogy nincs meg az a 10, az csak 5. Vagy cseket hoztam csak. Na, azt hittem megint konfetti állít. Nem. Itt ez volt nem az adás. Dolog. Nem olyan vidám dolog. Akkor mi sem fizessük be ön helyet, vagy mit szeretnék? Nem. Németh Szilárd itt volt az adás elején, és hát számtalan más ötlete van még a kormánynak, hogy hogyan lehet ezeket a különböző közmű szolgáltató cégeket továbbra is megregulázni. Én azt látom, hogy a kormányzat pánikban van, káoszt teremtettek, csak 2,5 éves kormányzás után össze-vissza teszik a dolgokat, és itt a cseknek az egyik rovatára hívnám fel a figyelmet, ami azon írva, hogy érvénytelen, és az történt, hogy az egyik áramszolgáltató vállalat kiküldött 2-3 csekket korábban, a kormány közben hozott egy határozatot, egy döntést, és ennek következtében most újból csekkeket küldenek, de már érvénytelen feliratú de csekkeket. De most ez a mi a baj? Az van, hogy káosz van ezen a területen, és az emberek többség azt se tudja, hogy mit kell csinálni ezekkel a csekkekkel. Be kell fizetni, az érvénytelen. Az érvénytelen. De ez olyan egyszerű, most ezzel nem nagyon tud belekötni. Tehát decemberben én is kaptam ilyen érvénytelen számlák. Ezek sztornó számlák. A decemberben, az más számla szerintem, de ez is egy decemberben, más számla. De ezek sztornó számlák. Decemberben kiküldték már, hogy egy posta költség legyen. Csak kiküldték mondjuk a januári, februári részszámlát. Közben ugye jött a 10%-os csökkentés, és gyakorlatilag ezzel az érvénytelen számlával, amit küldtek decemberben, januárra, februárra szólóan, ez egy sztornó számla. De küldik azt is, ami a valós januári az és viszont februári. Nem egészen állja meg a helyét, hiszen Bangóné Borbély Illikó elnökségi tanunk is Kormos Kata szóvivőtársam arról beszéltek ma, hogy egyrészt nem a legszegényebbeken, nem a leginkább rászorultakon segít ez a 10%-os rezsicsökkentés, másrészt pedig ez nem is annyi, amennyi, hiszen ha csak mikroszámokban nézzük, akkor 5-5,5-6% körüli csökkentés jelent, ennek is örülni kell, a céllal egyetértünk, a módszerrel azonban nem, mert kaotikus, mert kapkodnak, mert nem dolgozták ki, nem egyeztetek előzetesen, és mert nem a legrászorultabbakon segít. Hogy mondjak két példát, Bangóné Borbély Illikóm azt mondta, hogy több százezer olyan család van ma Magyarországon, akinél már kikapcsolták a gáz vagy a villanyszolgáltatást, őnekik ez például semmit nem jelent. Nekik biztos, hogy nem, rajtuk máshogy kell segíteni, de vannak, akiknek meg a 1-2000 forintos, de ez vagy is még igazságtalanul. 500 forintos. Persze, nagyon nagy segítséget jelent. Az igazságtalan, hogy mindenkinek ugyanennyi. Több ezer forintos támogatást adnak, vagy kedvezményt adnak, egyébként egy 40 négyzetméteres lakásnak a fűtéséhez, meg ez pár száz forintot. Ez már megint egy másik kérdés, hogy nem lehet túl igazságos ez. Jövedelem alapján a korrekciót vagy a csökkentést meglépni. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Én köszönöm a meghívást.